Berni. Ő is egy olyan Lego setből lett kirakva, amilyen ti raktok, csak ez egy sokkal nagyobb, bonyolultabb Lego set. 5 robotot lehet kirakni. Lehet egy ilyen cicát, lehet gitárt, lássátok? Igen. Lehet verni, és lehet egy olyan robotot is, aki tud pici robotokat építeni. Nem ilyen nagy, bonyolult robotokat, hanem olyan kicsi emberkéket például tud építeni. Hát itt van neki az agya, és itt kapcsolódik a tablettára. Előre. Közel tartsuk a szemedhez. Ez is jó. Megijedtem. Jó, és akkor most egy kicsit álltok meg, megcserélem a parancsot, hogy a pirossal menjen előre, és a zölddel hátra, jó? Orvosi fizikát és informatikát végeztem a Bábos Bolyai Kolozsváron, és akkor ugye adott volt a robotika, a programozás, és az ötletgazdánk az Enikő és a férje, ők Hollandiában élnek, és a férjemnek rokonai, és ők kerestek fel engemet, hogy nem lenne kedvem ilyen kis kurzusokat tartani Lego robotokkal itt a környéken gyerekeknek. És akkor mondtam, hogy hát persze miért ne, hát amúgy is közel áll hozzám ez a téma, és így kerültem én a kockához. Egy szett van, és abból a szettből 5 féle robotot lehet megépíteni, ami alap. De például van hozzá egy ilyen könyv, és akkor ebben még vannak, amit ebből a szettből lehet megépíteni. Tehát olyan is lehet például, hogy rajzoljon egy robotot, és akkor tehát megépíted a robotot, és az egy papírlapra vagy valamire rajzol neked, amit te mondasz. Tehát akkor ebből a szettből hányfélét lehet építeni? Tehát 5 az alap, ami az applikációhoz tartozik, igen, és akkor az applikációban van egy ilyen rész, hogy kreatív, és akkor onnan te, amit kitalálsz, amit szeretnél. De akkor hogy működik ez a robot? Tehát, hogyha jól értem, akkor akár tudjátok programozni? Igen, igen. Tehát van hozzá egy applikáció, és az applikáción különböző szintek vannak, és minden szint után, ahogy megépítettük, tehát építési szintek, a szint, ahogy megépült, úgymond tanul valamit verni, és akkor minden szinthez tartoznak különböző programozási blokkok. És akkor azokat úgy a szint végén kellene úgymond begyakorolni, hogy ők is lássák, hogy most melyik kis ikonnal mit tudnak csinálni. Hát ugye megtanul, ahogy lesz lába, fog tudni járni, forogni, táncolni, akkor úgy tablet segítségével ugye hangot ad ki, felismeri a színeket, felismeri a távolságot, tehát itt vannak egy kis szenzorja, és ezzel ismeri fel a színeket, valamint így a távolságot, a kezet, ahogy visszük közelebb, például, hogyha elérünk ilyen távolságra, meg lehet adni, hogy milyen távolságra érzékelje, és akkor meg tudom, hogy ha azt mondjuk, hogy hogyha ilyen távol van a kezem, akkor egyet forogjál, és akkor egyet forog. Ha ilyen távol van, akkor lépjél egyet előre, és akkor előre lép. Vagy hangra is reagál, tehát mit tudom, egyet tapsolok, és akkor egyet fordul ő. Csak ezt ugye neki be kell vinni, tehát ezt a programban meg kell mondani, hogy ha tapsolok, akkor forogjál. És ez programnyelv, vagy tehát, hogy milyen szinten kell tudni programozni, tehát, hogy mennyire... Nem kell egyáltalán, tehát ezt az egész ilyen játékosan tehát ilyen környezet, igen. Tehát mint egy tabletes játék. És azért is tartanak fontosnak, mert ugye a gyerekek inde tabletet vesznek a kezükbe, telefont vesznek a kezükbe, most nem tudod megtiltani a mai világban, hogy tiltsd meg. És akkor, ha már foglalkoznak ezekkel az eszközökkel, akkor azt csinálják okosan. És akkor tehát ezáltal megmutatnak nekük, hogy még mire is lehet használni. És én úgy vettem észre, hogy élvezik, tehát nagyon élvezik. A kisebbek inkább megépíteni, a nagyok azok már élvezik ezt a programozási részt is, hogy én megmondom, hogy mit csináljon a robot. Bibarcfalván tartottunk egy ilyen hosszabb, azt hiszem 3 részes kurzuskát, ahol megépítették ezt a robotot,
de nem nagyon tudtunk belemélyedni. Tehát az, hogy belemélyedjünk az informatika részébe, kellene legalább egy olyan 7-8-szor 2 órás alkalom, hogy igazán megismerkedjenek vele, de nagyon sok érdekes dolgot ki lehet hozni. Tehát egész bonyolult programokat meg lehet írni. Csak persze már nagyobbakkal, tehát így 4., 5., 6. osztályosokkal, most az ilyen pici gyerekekkel még nem igazán lehet, de nekük is van, amit ők is megértenek, úgy, ahogy itt játszottunk, és érdekesnek találnak. És amúgy nem csak verni van, hanem van egy gitár, azzal rendesen lehet zenélni. Tehát ahogy húzogálod rajta, aztán van egy ilyen kis eszköz, és azt húzigálod, és akkor ahogy viszi, ő érzékeli ezzel, ugyancsak ezzel a szenzorral távolságot, hogy milyen távol van, és különböző hangokat ad ki. Hát ez nagyon fontos lenne szerintem itt a vidéken, hogy hangsúlyt fektessünk, felkelteni a gyerekek figyelmét, érdeklődését ezek iránt, a témák iránt, és akkor azt fenntartani, tehát fenntartani egészen liceumos korosztályig. És az eszközök tárháza nagyon nagy, tehát ez most csak egy eszköz, de van making, és ezen felül még sorolhatnám, hogy még hány ilyen érdekes eszköz lehet beszerezni. Azt kell mondjam, hogy potom pénzért, amivel nagyon-nagyon sok érdekes dolgot lehetne megmutatni a gyerekeknek. Tehát mit tudom, fizika órán is, hogy ne legyen az, hogy csak felírjuk a táblára, és kész, ezzel le van zárva, hanem tényleg azt szemléltetni, hogy érdekeljen, mert ezek érdekes tantárgyak, de az a tapasztalat, legalábbis én, mikor iskolába jártam, az volt a tapasztalat, hogy fizika óra, kémia óra, hát mi. Tehát ez az átlagos diáknak ez a felfogás, úgymond. Szerintem azért, mert hogy nincsen eléggé felkeltve az érdeklődésük ezek iránt. Tehát egy ilyen szett, hát amikor mi vásároltuk, akkor közel 700 lány volt. Szerintem egész hozzáférhető, csak a szülők sincsenek annyira tájékozottak. Például ez így egy család összefutó karácsonyi ajándéknak szerintem tökéletes egy 4-es gyereknek. Ötletgazda a lányom volt, aki Hollandiában álmodta meg ezt az egészet, és akkor összedugtuk a fejünket, megbeszéltük, hogy itt is milyen jó volna az itteni gyermekeknek, hogy legyen egy hely, ahova eljöjjenek hetente rendszeres alkalmakra, legózni, társasjátékozni. Lényegében ez egy interaktív foglalkozás, kikapcsolódás is a gyerekeknek, hogy sok tanulásra, sok különbözőre annyira megterheli őket, hogy itt egy kicsit felszabadultan legóznak, de közben fejlődik a finom motorika, fejlődik a kézügyesség, az elképzelés, olyan ügyes dolgokat raknak ki, hogy igazán csodálatra méltó, és öröm nézni, hogy ezek a gyermekek, mikor elkezdnek jönni, még alig-alig barátkoznak a legóval, eltelik egy kicsi idő, és milyen ügyesen reál a kicsi kezik, és ahogy az útmutatóból nézik, tudják követni már azokat a szabályokat, azokat az útmutató szerint kirakni, és összeszoknak, mert lényegében barátkoznak, társasoznak, leülnek, beszélgetnek. Na, úgyhogy ez volt a motiváció, és akkor Klárikával ketten felvállaltuk, én nyugdíjas vagyok, ráérek, és amúgy jó is ez az állandó foglalatosság nekem, mert én úgy szeretem a gyermekeket, hogy jövök, beszélgetek velük, tanítom, együtt kirakjuk, olyan örömmel, azt a ragaszkodást, amit látok, hogy jönnek hétről hétre, tényleg mintha a saját gyermekeim lennének, örömmel jönnek. Na. És Klárika is előbb az unokám ugye
óvodás, ő is. Hát le nem tudtuk választani magunkról, hogy jaj, ő nem megy tovább. Most ügyesen ő is elveszem egy szettet, kirakja, barátokra lehet. Jól megvannak. Na. Hát azt mondhatom, hogy változnak a gyerekek, tehát van, aki jöjj egy darabig, utána kimarad, jön egy új. Ez az átlagos ilyen 12-15 gyerek átlagban az még van. Na. Egy édesanyja van, amelyik 2 kisgyerekkel jár. Azt mondja, ő is eleget így a barátoknak mondta, hogy milyen jót ő lássa a saját gyerekeim, hogy igen, pedig az egyik pici, a másik kicsi, de türelmesen az egyikkel kirakesztetted, a másikkal kirakesztetted, és olyan örömmel azt mondja, tessék elgondolni, örömmel jövök, mert látom, hogy ezek a gyermekek azóta már mennyit fejlődtek, amióta én jövök, és otthon leültetem, de még neki fogok akkor egyénnek, azt is csinálom, és akkor csak maradnak magukra. Itt pedig leülök, ez a 2,5 óra az övéké, 2. Igen, róluk szól. Építettünk egy ilyen méhecskét, és egy ilyen pillangót. Mind a kettő tud A pillangót egyszer építettem egyedül, de ezt a méhecskét ketten megépítettem. De én csak a szímokba és a tartójába csak segítettem. De szerintem nagyon megérte segíteni. Igen. Most neki látunk annak a valamilyen ilyen kalózhajót akarnánk. És azt is közösen? Igen. És izgalmasabb közösen építeni, mint egyedül. Igen. Jobb úgy, hogyha van, akivel beszélgess közben, meg segít, hogyha elakadsz. És beszélgetünk, barátkozunk. És ti hányadikosok vagytok? Én Második. osztályos. Én másodikos. És régóta legóztok? Én igen. Én minden ketten igen, eléggé régen. Zénó is egyszer kirakott egy teljesen lányos sellős szettet. Igen. Úgyhogy nincs ilyen, hogy a lányok kedvence, meg a fiúk kedvence. Mert én is egyszer neki láttam egy ilyen kapszulának, egy ilyen űrhajó kapszulának, csak nem tudtam befejezni, mert olyan sok darab hiányzott belőle. Igen, tehát rengeteg apró darabból áll, hogyha elveszik, vannak pótalkatrészeink, amivel kipótoljuk, hogyha olyan alkatrész hiányzik, ami már itt nincsen nekünk, akkor azt így rendeljük a Bricklingen, és úgy kapunk akkor azt a speciális alkatrészt, amire szükség van. Tehát kód alapján rendelni? Kód alapján lehet rendelni, igen. Na, mondjuk az úgy elég drága, de ha egy szett sem is jön meg, akkor úgy, igen, akkor rendelni. Na, és akkor ugye vállalunk ilyent is, hogy az iskola másként, akkor kimegyünk az iskolákhoz, és most voltunk Száldoboson a legutóbbi alkalommal. Na, és amikor bizony 20 gyermek kipakol, akkor óvatatlanul összekeveredik dolgok. És akkor aztán délutánonként bejövünk Klárikával, és a szetteket újra kell kirakni, vagy a leltárlistát szerint át lehet árazni minden szettet, amelyikkel oda voltam már, hanem következőkor nem lehet építeni. Már olyan is van, hiába mondjuk meg a gyereknek, hogy ha elindulsz az asztaloktól, akkor a kicsi kezedből tedd le azt az alkatrészhez, csak úgy menj el, mert elindul a kezébe, ott van, megnézi a barát, mit csinál, és ott hagyja azt az alkatrészet, és akkor már nem tudjuk, hogy melyik hova tartozik, hogyha összekavarodik.
építetek ki most itt közösen? Buzz Lightyeart. Buzz Lightyeart. Egy másik szereplőt. És melyik mesének a szereplője ez? Toy Story. Közösen építettétek? Hárman? Igen. Az együttértés fontos a csapatban. És megvan, hogy ki keresi az alkatrészeket? Hát úgy mindenki keresi, tehát mindenki próbál annyira segíteni, amennyire tud. Megpróbálja a legjobbat kihozni magából. És ebben még veszekedni se lehet, mert... Nem. Ebben inkább megnyugtató. Így van. Inkább megnyugtató, és lehet élvezni, ahol játszunk. Főleg 6 óra iskola után. Igen. Te is iskolás? Igen. Hányadikos vagy? 0-as. 0-as. Jól van, Stíl. Én most jelenleg 4-es vagyok. Én 2-as leszek. Ma terveztek-e valamit kirakni? Arra gondoltunk, hogy ezt kirakjuk, utána még egyet kirakunk, és akkor utána kicsikét társas játékozunk. Mit szoktatok társasozni? Hát ilyen legós társas játékokat, mert itt vannak legós társas játékok. Hát, Például itt van, úgy játszak, hogy lesz egy fehér, kék és piros. Akármilyen lehet. És úgy tudjuk ezt a játékot megnyerni, hogy mind a 3 figurája az embernek be kell jusson a közepére. Tehát mind a 3, nem elég egy. És közben, hogyha feketét dobunk, a szörny lép egy 8-at, és ha közel van hozzánk, akár meg is támadhat, és visszamegyünk a kezdőhelyre megint. Sajnos nincs olyan ember a Földön, aki mindent tudna. Mindannyian hibázunk, de igyekszünk a hibáinkat kijavítani. Előbb ugye megfinanszíroztuk a céget, most már egy kicsit tudunk a díjakból is visszaforgatni, hogy vásároljunk legót, de amúgy tisztítószerekre, az ilyen-olyanokra nagyjából elmenjünk, hogy sok nincs amiből. Na, de hát azon tevékenykedik Enikő még mindig, hogy új szetteket küldjön, ő ott megrendeli, megvásárolja, ez az ő intézi a dolgokat inkább. Nos, hogyha meg kéne vegye a szülő egy szett 300-400 lej. Itt pedig több száz legónk van, több száz szettünk. És azon kívül rengeteg társas játékunk még, vagy puzzle. Olyan 1000 darabos, kicsitől egészen 1000, vagy még olyan is van, amelyik 4000 darabos puzzle. Úgyhogy például a kisebbeket kérjük, hogy anyukák vagy nagyszülők is jöjjenek, mert nem tudjuk, ha nem átfogni ezt a dolgot mi ketten, hogy mindenkivel odaüljünk, és egy-egy építést végighívunk. És milyen jó szórakozás, igen, közös munka az anyukáknak sem nagyon van ahová elmenni, közösen beszélgetni, szórakozni, és itt olyan jól megvoltak. 2021 óta, akkor indultunk, hát elég döcögősen, mert amíg tényleg az önkormányzat nem állt mellénk, hogy egy termet biztosítson, addig csak mind készültünk, minden megvolt, csak éppen nem volt ahova ellenni vele. Na, akkor sikerült aztán, hogy megkaptuk a termet, és ezt közösen a diakónia is ezt a termet használja. Annyira kevés a díj, a havi díj, és egy részes díj is, hogy abból nem lehetne fenntartani, hogy a termet nem kapnak az önkormányzatok. Akkor ez itt a Vállalkozók Házánál jött létre. Amúgy szoktunk mi születésnapi rendezvényt is szervezni. Aki szeretné így a gyerekek, hogy itt legyen a születésnap, mi feldíszítjük a termet, és akkor az úgy van, hogy 2 órát legózhatnak, meghívja a barátokat, és akkor közös legózás, vagy amit ők elképzelnek, az történik, utána pedig a szülők is részt vesznek az ünnepel gyereknek a szülei is, akkor a nagy asztalt megterítsük,
akkor ott a tortát felvágják, üdítő ez az, és akkor az egy ilyen jó közös program. Nagyon szeretek ide járni, mert olyan szép hely, olyan sok mindent lehet csinálni. Kedves hely. Igen. Szívesen segítenek. Szeretek itt lenni, mert nem vagyok otthon és nyomok telefont, vagy tévézek, meg ilyesmi, hanem fejlesztem a kézügyességemet, és közben legalább barátkozok is.